Sziasztok! Nagyon nagy szeretettel köszöntelek benneteket ezen a mai kismama flow joga órán. Ha már ilyen családias kis létszámba gyűltünk össze, és még mindenki egy komfortos pocakkal van jelen, ezért arra gondoltam, hogy egy téglás, mellkasnyitós ráhangolódással kezdenénk. Kérlek benneteket, hogy próbáljatok a téglákon úgy elhelyezkedni, hogy nagyjából 2 lapocka alatt egy picivel, ahol a melltartó pánt van, nagyjából oda helyezzétek az alsó tégla sarkát, és innen engedjétek tovább rá magatokat a téglára. Nyugodtan lehet talpon a 2 lábad, nyugodtan fészkelődhetsz, még keresheted azt a pozíciót, ahogy a lehető legjobban meg tudod most nyújtóztatni magad a téglákon. Nem állítom, hogy ez a legkényelmesebb pozíció, azonban ahhoz, hogy a teljes jóga légzése előtt megnyissuk a tüdőnket, a tüdőcsúcsot leginkább, nagyon-nagyon ideális helyzet. Elképesztően jól nyitja a mellkast, a vállöveket, hiszen ahogy a várandóságban haladunk előre, a mellek súlya, a pocak mind-mind egyre inkább be fogja szűkíteni ezt a területet, és hangsúlyt kell fektetnünk ennek a megnyitására, mobilizálására és nyújtására. Ha viszonylag kényelmesen sikerült elhelyezkedned, megtaláltad ezt a pozíciót, akkor kérlek, próbálgass, hogy melyik a legkomfortosabb most számodra, hogy maradnak talpon a lábak, vagy egy kicsit előre nyújtózol, vagy akár teljesen elnyújtod a lábaidat. Ha szeretnél, akkor már egy csípőnyitást is belerakhatsz. 2 talpad összeér, és óvatosan oldalra engeded a térdeket. Karjaid lazán magad mellett legyenek, jól ne szorítsd, ne zárd be a hónaidat. Legyen itt is nyitottság. És ha sikerült kényelmesen elhelyezkedned, akkor kérlek, hunyd le a szemeket. Találjuk meg a mai óránk fókuszát. Szépen lassan még egy pár természetes, teljesen hétköznapi légzést végezz el úgy, ahogyan jól esik, hogy alapból is szoktad venni a levegőt. Majd fokozatosan kérlek, hogy a teljes jóga légzésre térj át. Mélyen orron át. Lélegezz be, emelkedjen a pocakod, a mellkas, és végül itt a szedcsont alatti kis tüdőcsúcsunk is meg tud telni friss életenergiával, friss pránával. Majd pedig szépen, fokozatosan engedd ki, és engedd, hogy süllyedjen a mellkas. Próbáld meg saját tempóban, minél inkább lassítva a légzésedet, mélyen orron át, belélegezni a lehetőséget, az erőt, az újdonságot, az elfogadást, a szeretetet, és hosszan elnyújtva kipréselni minden elhasznált levegőt, elengedve ezzel minden felhalmozott, összegyűjtött terhet, olyan dolgot magad mögött hagyva, ami már nem szolgál, nem segít a jelenlegi utadon, akár visszavet, hátráltat. Érezd meg, ahogy megnyílik az egész test, átadva magad a lehetőségnek,
kinyitod a szíved, kitárod a világ előtt. Majd ahogy kilélegzel, úgy bezárod, visszavonulsz. És ebbe a ki- és belégzésbe találod meg az egyensúlyt, azt a középutat, amit te ideálisnak gondolsz, abból, amennyit szeretnél adni, és szeretnél kapni, és utána ugyanúgy van lehetőséged bezárni a kapukat és leengedni, meghúzni a határaidat, amikor azt érzed, hogy ez már nem komfortos, ezt már nem szeretnéd, igenis kell nemet mondani, és tudni kell megszabni azt, ahol nekünk most a határaink húzódnak. Még 3-4 mély ki- és belégzéssel próbálj meg minél jobban ráengedni a vállakat, ráolvadni a lapockákat a tégládra, emelkedjen a poca, a mellkas és a tüdőcsúcs is. És ha fokoznád, és úgy érzed, hogy belefér ez ma neked, akkor kérlek a következő belégzéssel nyújtózkodj meg. Kilégzésre hozd, keresztezd a karjaidat, ellentétes könyökfogás. Következő belégzésre elnyújtózol, elindítod fejed fölött. Ezt a kéztartást és kilégzésre ráengeded magad, amennyire csak tudod. Próbálod minden feszességet a kilégzésekre elengedni a testedből. Bárhol azt érzed, hogy nyújtózik, kicsikét intenzívebben, próbáld meg a kilégzést ide irányítani és ráengedni magad, de feszülj be, ne görcsösen próbálj most benne lenni és átélni ezt a pillanatot, hanem most egy picikét elengedve minden elvárást, minden normát, csak jelen lenni, kapcsolódni a testeddel, kapcsolódni a jeleneddel, és kapcsolódni a kisbabáddal. Meg pedig szépen finoman kilégzésre elengeded ezt a készletes és visszahozod talajon magad mellett. Ha jól esik, még egyszer belenyújtózol, most ellentétesen keresd meg az előbbihez képest, cseréld meg a kartartást. Belégzésre indítod, szépen kilégzésre fogsz megérkezni. És közben a mai célmondatunk, szankalpánk az nem más lesz, mint hogy a világomban minden rendben van, és kilégzésre szépen engeded vissza a karjaidat magad mellé. Kérlek, hozd a bal tenyeredet a szívedre, a jobbat a pocakodra, és amíg szépen lélegzel, egyre mélyebben elnyújtva, lelassítva a légzésedet, az idegrendszert nyugtatva, ismételjük el egymás után 3-szor. A világomban minden rendben van. A világomban minden rendben van. A világomban minden rendben van. Szépen óvatosan hozd le a karjaidat. Segíts a két tenyeredet zárni a lábakat, és óvatosan jobb karral elnyújtózva hosszan a talajon. Nagyon finoman gördülj, de óvatosan a téglákról oldalra. Nem baj, ha kiesik. És egyik kezeddel húzd ki az egyik tégládat, a másik téglára még szükség lesz, egy picit gördülj vissza, és helyezd a tégládat hosszabbik élével, állítsd fel, állítsd be a tarkódhoz. Stabilan, nyugodtan helyezd úgy, ahogy érzed nagyjából, ahol a hajas fejbőr kezdődik. Ott fogod megérezni. Majd visszanyújtod a karjaidat óvatosan, és belégzésre középen mélyen belélegzel, és kilégzésre pedig elkezded nagyon óvatosan, nagyon lassítva a mozdulatot jobbra-balra gördíteni a fejed. Megérzed, hogy itt olyan pontokat fog stimulálni a tégla, ami akár a számítógépen a reset gomb, egy újraindítás gomb,
segít neked, és bárhol, ahol azt érzed, hogy ez valóban most betalál, és az egész testedbe átsugárzik ez a pont, oda térj vissza, vagy akár időzzel nyugodtan egy picikét. Szóval a világomban minden rendben van, ami miatt ezt a szangkalpát választottam nektek a mai órára. Az nem más, mint hogy a te világod jelen pillanatban, a kisbabád, a magzatod világa is. Egy testben van most a két szív, te táplálod, te vagy felelős saját magad jólétéért. Hiszen ha te jól vagy, akkor a babád, a magzatod is jól lesz. Egy picikét emeld meg, segíts az egyik kezeddel emelni a fejedet, és szedd ki a téglát, tedd el magad mellé. Szóval, ha te világodban minden rendben van, akkor a babád világa is egészségesen tud fejlődni. Közben húzz nyitott térdekkel oldalra magadhoz a lábakat, ha jól esik. Ezt érzed magadnak, hogy még mennyire engedi ezt a pocakot. És egy picikét jobbra-balra hintáztasd el, told le a derekadat, jó, ne emeld el a talajtól, köldököt szippantod, ne legyen homorulat a talaj és a derekad között. És egy picikét a keresztcsonti részt átmasszírozva jobbra-balra gördülj, kérlek. Majd megállítod a mozgást, ha jól esik, akkor emeld a talpakat, amennyire tudod. Vagy bokánál, boka fölött egy picikével, vagy ha még megy, külső talpél, vagy akár nagy lábúj kampófogáson megfogod. Vállakat igyekszel minél inkább hátra gördíteni, egyenesíteni a nyaki csigolyákat. És mélyen belélegzel, majd kilégzés, egy kisimítod a gerincosztokodat, far csontokkal, csigolyával törekszel lefele, fejeddel hosszabb, mint a fölfele szeretnél megnyújtózni, válla, lapocka, beledolgozod a talajba, majd óvatosan, ha jönnél tovább egy picikét így is, elmozgatod, elringatod a babát. Nagyon fontos, hogy tudatában legyünk annak, hogy a gyermekünknek az idegrendszeri élése, fejlődése, az nem akkor fog megkezdődni, amikor megszületik, hanem már a legapróbb kis magzati korban gondoskodhatunk arról, hogy mire világra jön, a megfelelő idegrendszeri érettséget el tudja érni, megkaphassa, és bizony ehhez az kell, hogy minél többet tudjon ő ringatózni a magzatvízben, minél inkább stimuláljuk az idegrendszerét. Ezzel nagyon-nagyon sokat tudunk segíteni neki. Pár csípőkörzést, amikor nyitod és tolod el magadtól, belélegzel, közelített kipréssel, nyitott távolít, belélegzel, közelített kipréssel. Másik irányba is indítsd el ezt a mozgást. És közben, ahogy itt a babuci benned van, veled együtt átéli minden egyes fizikai, mentális, lelki, jótékony hatását ennek a flónak. Állítsd meg egy pillanatra a mozdulatot, két kezedet helyezd pocakodra. Esetleg, ha már volt olyan nagy szerencséd, hogy megérezted a magzat mozgását, akkor ahol tudod, hogy szoktad érezni, most tedd rá egy kicsit a tenyereket. Belégzéssel.
Küld oda most a belégzésed minden egyes jótékony, szeretetteljes pránáját a kisbabádhoz. Érezd meg, ahogy kapcsolódsz vele, hogy testen belül, szíved alatt növekedik legnagyobb egészségben. Mindent megteszel azért, hogy te jól legyél, hogy a te világodban, amennyire lehet, minden rendben legyen, és ezáltal lehető legjobban támogatod ennek az új életnek az egészséges, szeretetteli létrejöttét. A világunkban minden rendben van. Még egy mély belégzés, ismételd el magadban. A világunkban minden rendben van. Leveheted a két tenyeredet a papuciról, óvatosan, valamelyik oldalra gördülj át finoman, és segítsél letámaszkodva jobb vagy a bal kezeddel megérkezni, feljönni egy kényelmes ülésbe. Picike gyémánt pózba hozva a lábakat, jó, nem túl közel, kicsikét távolabb, hogy a pocakodnak legyen hely. Pár mély belégzéssel megnyújtózol, hosszan az ég felé. Majd hozod előre, mintha bebugnál a víz alá, gömbölíted a hátadat, majd innen előre jössz homorúan, mintha úsznál. Összetesz a két tenyér belégzésre, följössz, megnyújtózol, majd fejest ugrunk az életbe. Minden gyönyörűségével, nehézségével, mélységével és magasságával. Elfogadva azt, amit az élet nekünk szán. Mélyen belélegzel, és még egy kilégzésre domborítod a hátad, és nyitod a mellkasodat. Szuper! Megnyújtózol. Nyújtatod a lábaidat is. Hogyha nagyon feszülne, akkor egy picikét hajlíts be, vagy tegyél magad alá akár egy párnát, hengerpárnát, vagy egy plédet összehajtva, akár a téglát is. Ha megy, akkor nyújtsd a lábfejeket, aktív legyen, pipálj vele, dolgozzon. Megnyújtózunk, majd hozzuk kaktuszba, kitár a mellkas egy kicsikét plafon felé, megnyújtod a nyaki területet is, a torokcsakrát is aktivizálva ezzel, majd pedig bezárkózol, átöleled magad, domborítod a hátad. Jössz kaktuszba, megnyújtózol, belélegzel, nyitod a mellkast, lapockát hátul, zárod. Aktív izommunka legyen ebbe is, majd pedig kilégzésre közelítesz. Még kettőt, megnyit, kitárod a szíved, minden szeretetet, elfogadva, bezárkózol és integrálod magadban ezt a sok jót. Utoljára megnyitod, és kilégzésre bezárod. Bezárkózol egy picikét, és így nyolcasokat leírva körzöl. Gerinc melletti tartományokat nyújtod, lapockát most távolítod. Megállít. Megszeretgeted egy kicsikét magad. Ezt a lelassultságot, ezt a biztonságot, ami ez a tér megtart, egy kicsikét magadba zárod. Érzed, ahogy jó helyen vagy te, ahogy biztonságban van a tested, ahogy biztonságban van a babád, és hogy minden kisimul körülöttetek.
majd pedig jössz egy sastartásba, pozíciójába, kész összekulcsol, és innen ismételten egy kicsit belélegzel, majd kilégzésre jössz, belégzésre feltöltődsz, és kilégzésre mindent kiadsz magadból, elbírja ez a tér, megtartjuk, ami már nem szükséges. Belélegzel, és kilégzésre összegömbölyödsz. Szuper! Tartod a bal lábad a talajon, visszafeszít a lábfej, elemeled a jobb lábadat, és elkezdünk egy kicsike, legfárfőző mozdulattal, mint hogyha csak fakanalat mozgatnád, átmozgatod pocakodra, figyelsz, nyilván oldalra húzod ki a térdet, a combodat, jól átmozgatod, majd másik irányba is, párad közben törekszel rá, hogy egyenes a hát, az aranyszál a hátad közepén, gyönyörű, egyenes fejtetővel törekszünk felfelé, majd megtartod, és csak az alsó lábszárral 4-et, 3-at, 2-t megállítod, és jöhetsz vissza. Nagyon fontos, hogy aki esetleg érintett viszél problémákba, figyeljen oda a folyadék és a táplálkozás minőségére, mennyiségére, a mozgásra. Nagyon-nagyon jó, ami ilyen pulzáló, vérkeringés fokozó mozgás, semmiképpen ne legyen egésznapos ülés, állás, váltogassuk. Hogyha dolgozunk, mindenképpen jótékony, ha mondjuk egy nagy labdán tudunk ülni, minél többször fölállni, megmozgatni a lábakat, a végtagokat, ahol ez jelentkezik, illetve amikor csak lehetőségünk van rá, akkor a lábakat polcolni, akár úgy, hogy lefekszel a talajra és a falnak derékszögbe fölmennek, akár csak, hogyha lefekszel, megállíthatod, kipárnázod magad, és akkor a lábakat felhozod derékszögbe, vagy annál följebb, hogy tudjon visszafele is a vér keringetni. Nagyon fontos. Én érintett vagyok benne elég komolyan, és még az elején járok a várandóságnak, vagy a közepén, de nagyon kellemetlen és fájdalmas tud lenni, úgyhogy semmiképpen sem a folyamatos pihentetés és kímélés a legjobb módja. Sétálás, jóga nagyon-nagyon jótékonyan tud segíteni akár a fájdalom csökkentésébe és a panaszoknak hogy ne romoljanak a panaszok legalább. Jövünk át egy 4 kézláb asztaltartásba. Picikét annyit csinálsz, hogy beengeded a vállakat, majd innen tolsz és domborítasz le. Figyelj rá, hogy a csukló vállkönnyék egy vonalban van, illetve a térd és a csípő is. Ne tolódjál el egy ilyen fura, nem tudom, beesik a derekad, vagy hátra tolod a popódat. Próbálj meg figyelni erre, illetve vállakból kiemelkedsz, jó? De most beengedted magad, de innen tudatosan jön egy lapockanyitás, tolsz föl, fejed nem esik le, gerinc meghosszabbítása. Picikét hosszan megnyújtózol fejtetővel előre, farsanttal hátra, majd kilégzésre innen jössz, gömbölyítesz, tolsz a talajból el, majd jössz vissza. Fontos, és nagyon-nagyon jól aktiválja a mellizmokat, hogyha nem teljesen beletenyerelsz a szőnyegbe, hanem egy picikét, mintha markolnál, akár egy 2-3 kupac homokot szeretnél felmarkolni, ez aktiválja itt az izmokat, illetve elkezded befele tolni ezt a belemarkolsz, és közelíteni szeretnéd a két tenyeredet egymáshoz, érezni fogod, hogy egyből bekapcsolnak itt ezek az izmok, és ezt próbáld meg tartani végig. Illetve nem esik be a medence, akármennyire is mondjuk már nagyobb a pocakod és húzza
a súlya, figyelsz rá, hogy próbálod semlegesíteni a deréktájon, a gerincnek a görbületét, ne engedd meg, hogy nagyon behúzza. Hogyha ez megvan, akkor innen ismét még 3-at csinálunk. Közelítesz, tolsz, mint hogyha húznád egymás felé a tenyereket, majd hosszú a gerinc, kifúj a levegő. Vagyis, bocsánat, belélegzel. Innen domborítasz, kifúj, és belélegzel. Kilélegzel. Megtartod így fönt, és innen elkezdesz köröket leírni. Tartod, érzed, hogy a lapockák, ahogy távolodnak, megnyílik ez a terület, ami becsomósodott, bekötött izmok, azokat most ki tudod jól mozgatni. Másik irányba is csinálj meg, minél jobban próbáld jobbra-balra, előre-hátra kitolni a mozgástartományt. Még egy utolsó nagy kör, és megállíthatod. Jövünk, elkezdesz hátra közelíteni a fenekeddel, megnyújtózol, és most jobb kézzel jövünk, leírsz egy nagy kör. Nem engeded bele teljesen a medencét, tartod, jó? Tehát belégzésre megnyújtózol, kilégzésre visszahelyezed a talajra. Belégzésre nyújtózol, kilégzésre végig simít. Belégzés. És kövesse a tekintet a nyújtózó karodnak a hüvelykujját. Nézz utána. Talajból tolsz, a tartó karral hosszan. Még egy utolsó. Megnyújtózol, és leteszed. Innen nyújtózik a jobb kar, picikét ráfordulsz. Tolj, megint a vállakból ne engedd beesni magad, nyisd a mellkasod. Nyitva van a mellkas, jól esik és tovább jönnél még. Extrán fokozva, csavarsz egyet, ellentétes csípőlapát vagy hát, ahol eléred, megfogod és a vállakkal ismét egy hátra irányuló mozdulattal lehúzod a fülekről a válladat. Majd belégzésre megnyújtózol, és kilégzésre óvatosan megpróbálsz átsétálni. Óvatosan, amennyire jól esik, tényleg ne csavar túl. És ha tudod még, akkor elnézel a hónaj alatt. Beleengeded magad. Nagyon jó, ahogy gravitáció segít a babádnak most. Leveszi a deréktájról, a csípőről a terhet. Ez az utolsó időben is akár, hogyha még nem fordult be a baba, tudod végezni óvatosan. Visszajöhetsz másik oldalra is megcsináljuk, mélyen belélegzel, nyújtózol, tolsz a talajból, nyitod a mellkast, vagy kilégzésre csavarsz, válladat hátra gördíted, nyújtózol fejtetővel előre, majd egy mély belégzés vissza, megnyújtózol, és kilégzésre pedig jössz, keresztezel, felső karoddal előre lépedetsz a megy, és igyekszel nem elcsúszni a csípővel, tartod középen. Tartasz még. 3, 2, majd jöhetsz vissza, lépedetsz a jobb karoddal, letámasztasz, segítesz felegyenesedni, és visszajössz. Nagyon jó. Elkezdünk csípőből, vállakból ringatózni. Elkezdünk 8-asokat leírni, saját tempóban, nyugodtan hunyd le a szemedet. Nagyon fontos, hogy ahhoz, hogy a világodban minden rendben legyen, nyisd meg a szíved, nyisd meg a harmadik szem lehetőségét, az intuíciót, a belső hangodat, mert meghallani.
megy ösztönös lenni, mert ebbe a világba nagyon könnyen el lehet veszni, nagyon manipulatív az egész rendszerünk, és nagyon jó, hogy vannak fantasztikus orvosaink, de igenis a te tested, a te várandóságod, és vannak dolgok, amik nincsenek leírva a nagykönyvben, amit egyetlen egy orvos sem fog tudni az egyetemen megtanulni. És tényleg ez pedig az, hogy hallgatsz a megérzéseidre, még hogyha ki is nevetnek, ne tántorodj el. Annyiszor találkoztam az elmúlt időszakban ilyen orvossal, és orvosra mentem, de végül megértem, mert megtaláltam azt az embert, akiben megbízok, akiben úgy érzem, hogy biztonságban van a testem, a lelkem, nem kell feszengenem, és a várandóság alatt ez a lehető legnagyobb kincs, amit meg kell tenni magunkért, a babánkért. Megállítod ezt a mozdulatot, elemeled a bal lábadat hajlítva. Itt is törekedj rá, hogy kiemelkedsz a vállakból, emeled farizomból bal lábadat, és ne nyisd meg a csípőt. A két csípőlapát párhuzamos marad, talaj fele néz. Tartod, és innen elkezdjük ezt a kanalazó mozdulatot, közben nem esik be a derekad, ott is köldököt bekapcsol, tartod. Gerinc meghosszabbítása a fej, ne csapd vissza a nyakad, ne is lógasd be. Mélyen belélegzel, légzés szinkront próbálod tartani. Minden egyes mozdulatod egy ki- és belégzéssel fog összekapcsolódni. Megállítod, majd visszafele is kanalazol. Még jössz, 4, 3, 2, megállít, és még tartod, és innen rányújtasz, és vissza. Rányújtasz, és vissza. Még 4, 3, akkor rányújtasz, kilélegzel, aztán belélegzel. 2, egy utolsó. Oké, és ha tudod, egy picikét oldalra húzod, és innen is nem megyünk teljesen hátra, nem nyújtjuk túl magunkat, de egy kicsit közelítesz. Ringatod a babát, kicsikét stimuláljuk az idegrendszert. Fejlesszük már most, megállíthatod, innen fölegyenesedsz, mélyen belélegzel, hozod a két kart fölfele, és a jobb tenyérrel letámaszkodsz. Ha nem ér le a karod, nincsen semmi probléma. Van tégla, vagy bármi, ami kéznél van, és rá tudsz támaszkodni, beállítod magadnak a megfelelő magasságot, és elnyújtózol. Innen is jól belenyújtózol. Hagyod, hogy az egész oldalad most fellélegezzen. Tartod még 3, 2, és óvatosan visszajössz. Lábfejedet kifordítod, térd úgy szintén irányba néz, próbálsz csípővel nem utána menni. Tartod, comb, csípő egymás fölött alatt, illetve itt ne hozd túl közel a lábadat a másik támasztó lábadhoz. Akkor a távolság legyen, amikor beleengeded a csípődet, a térd ne előzze meg a bokát, jó? Tehát kíméljük a térd és a boka izületeket. Csípőre is tedd a kezedet, vagy nyújtózhatsz bele. A lényeg, hogy nem esünk be, hátra dolgozzuk a lapockákat, távoli, tol, a két kar egymástól el, és beletolhatsz. Belélegzel, és kilégzésre kiengedsz mindent. Mélyen belélegzel, és mindent itt hagysz nekünk. Belélegzel. Még 3, 2, és egy utolsó. Beleengeded magad, egy picikét engeded mélyebbre venni, vigyázzol magadra, jó? Nem nyújtjuk túl, picikét benne hagyod, hátul hozod, kulcsolod a kezeket,
vállak hátra, megnyújtózol egy picit, mellkas nyitod az ég felé, jó, nem hátra megy a nyak, nyújtózó, hátrafele. Megérzed, hogy milyen jó érzés. Még 2. Felszabadul minden elakadás innen a szív és toroktérből. Minden elfojtott szó, harag, ki nem mondott gondolat most. Felszabadul a gombóc, oldódik a torkodból, még lélegezni is könnyebb lesz. Majd óvatosan visszahozod középre, és visszatámaszkodsz. Visszahozod a lábakat, jövünk át a másik oldalra. Ugyanúgy beállítod, karok, vállak, tért, csípő, fejtetővel előre, medence, stabil, köldök területe, aktív, tartod, és innen megemeled jobb lábadat. És jössz a kanalazó csípő körzésekkel. Tartasz közben, ugyanúgy markolhatod a homokot, és közelítheted a tenyereket egymás felé, még segítesz a mellizmoknak bekapcsolni. Légzést próbálod nem elveszteni, hogyha a fókusz nagyon elmenne és elkezdenél csapongani a gondolataidban, akkor mindig a légzésed lesz, ami össze tud kapcsolni ismét a jeleneddel, a testeddel, megállítod másik oldalra és elindítod. Mélyen be, és hosszan pedig kiáramoltatod a levegőt, egyensúlyba hozva ezzel magad. Megállít, tart, és csak rányújtasz, és vissza. Rányújtasz, és vissza. Rányújt, feszít a farizom, aktív legyen. Nyilván ilyenkor várandóság alatt nem izmot növelünk, de azért nagyon jó, ha meg tudjuk tartani azt, ami volt. És nagyon fontos, hogy aktívak maradjunk, nem betegek vagyunk. A várandóság egy hatalmas fizikai, mentális és lelki erőnlétet igényel, szóval ilyenkor igenis szükség van a mozgásra, szükség van arra, hogy karbantartsuk fizikai és mentális állapotunkat, nem ilyenkor kell ugye az erőemelő bajnokságra elmenni, de maga a szülés az egy maratonnal fel fog érni, és nagyon fontos lesz, hogy minden téren felkészültek legyünk majd a baba érkezésére. Megnyújtózol, vállakból kiemelkedsz. Milyen lélegezz be. Érezd meg az erőt, mennyire fantasztikus, amire képes a tested, az elméd. Gondold át egy pillanatig, hogy most nem egyedül vagy itt, hanem egy csodálatos új élet fejlődik benned. Feljöhetsz. Fordítjuk a lábfejet kifelé, beállítjuk a távolságot nagyjából. Oké, és jöhetünk. Tolsz, kilélegzel, majd belélegzel. Kilélegzel, ráengeded magad. Csípő területét is nagyon fontos, ne hanyagoljuk el, nyilván rengeteg változás megy a testünkben végbe, de nyilván a legnagyobb terhet azt a csípő és a medence területe fogja kapni, akár első gyermek, akár az 5., én erről tudok nyilatkozni, ugyanúgy érzi a test, és változik, és reagál, és tágul a csípő, a kerescsonti rész nagyon-nagyon tud ilyenkor akár feszülni, fájni, a szeméremcsontnál is érezhetsz enyhébb fájdalmat, ahogy közeledsz a szüléshez, és a baba nő, és egyre jobban a súlya terheli, meg beékelődik, tehát nagyon sok minden van, ami
ilyenkor még pluszban kellemetlenséget okozhat, de a jogával, a mozgással nagyon-nagyon sok dologban tudsz enyhíteni és segíteni magadon. Megtartod. Picikét beleengedjük magunkat, farizomból tartod magad és nem fordulsz. Maradsz előre, hátul kulcsolod a kezeket. Nyújtózol, nyitod a mellkas torkod. Hosszan megnyújtóztatod. Mélyen belélegzel. Itt is érzed az erőt magadba, tartod. Biztos, hogy sokkal hamarabb kezdesz savasodni, és sokkal hamarabb kezd el égni az izom ilyenkor, de tartasz. Érzed, hogy képes vagy rá. És óvatosan visszajössz. Ismét letenyerelsz. Hozod vissza a lábakat. Szuper! Kicsikét térdekkel jobban nyitod a távolságot, és beleengeded magad, hogyha pocakot tényleg úgy érzed, ha bár nekem még nem nagy, én a 20. héten vagyok, de annyira már nem komfortos lemenni teljesen babapózba. Én ilyenkor nagyon szeretem akár az, hogyha alkaron megtámaszkodok és így engedem bele magam, vagy megágyazok, egy picikét párnát formálok a karjaimból, és arra ráteszem a homlokom, de ha megy, akkor természetesen nyugodtan engedd még bele magad, ahogy érzed. Itt is nyitod ezt az egész medence és csípő tájékot. Engedd a babát itt is a gravitációval, hogy levegye a terhet a keresztcsonti részről, és picikét megpihensz, rendezed a légzést. 3 mély orron be és szájon kilégzés, és közben elismétled ismét. A világomban minden rendben van. A világomban minden rendben van. A világomban minden rendben van. Vagy nagyon óvatosan segítesz feljönni, visszaegyenesedni kicsikét, visszaszűkíted a térdeket, és egy pár földüdvözlettel megyünk tovább. Hosszan megnyújtózol, majd kilégzésre közelítesz a homlokkal, elnyújtózol. Belégzésre jössz, hosszú a gerinc fejtetővel, nyújtózol a gerinc arcú részével, és törekszel hátrafelé. Majd jön egy kilégzés. Domborítod a hátad minél jobban. Majd belégzésre feltolod magad lefele néző kutyába. Hajlítsd a térdeket nyugodtan, nem cél most, hogy leérjenek a sarkak. Figyelj szerint tenyerekkel, minél jobban tolj el a talajba, engedd be a vállak közé a fejedet, karokkal nyújtózz, és a farcsonttal is az ég felé törekszünk. Majd belépsz a 2 tenyér mögé, ráhajolsz, kilélegzel, belégzésre jössz, nyújtózol hosszan, és lejössz namaste. Megyünk vissza, belélegzel, kilégzésről széktartáson keresztül hajlított a hátrafele, törekszel a fenekekkel, leengeded magad. Majd belégzésre lefele néző kutya, kilégzésre leengeded magad. Belélegzel, hosszú a gerinc, kilégzésre domborítasz, majd jössz és belégzésre nyújtózol, és megérkeztél. Picikét állítsd meg a mozdulatot, érintsd össze finoman a tenyereket, és a hüvelykujjakkal érintsd meg a szedcsontodnál, a mellkast finoman. Érezd meg ezt az erőt, ezt a megtartó, biztonságos erőt, ami saját magadban képes, hogy megteremteni. Érezd meg, hogy nem vagy egyedül, mindenki, aki itt van körülötted,
támogat, segít. Hasonló problémákkal, nehézségekkel küzd, nem vagy egyedül. Bármikor úgy érzed, kicsikét elveszel, merj segítséget kérni. Nem kell mindent egyedül megoldanod. És ahhoz, hogy a világodban minden rendben legyen, ahhoz igenis minden nap meg kell mászni a Himaláját, aztán pedig le kell jönni a hegycsúcsról, visszacsúszni és ismét felmenni. Ne feltételezzük azt, hogy ami körülvesz minket, és ami sok esetben özönvízként zúdul ránk a médiából, egy közösségi médiából akár, annak úgy kell lennie, nem mindig minden fehér, és nem mindig minden ragyog. Igen, és az, hogy várandós vagy egy csodálatos dolog, de rengeteg megpróbáltatás és nehézséggel kell szembenézni az idő alatt, és igenis lehet szomorú, igenis lehetsz mélyen. Nem kell mindig mindennek csillámpónikkal körbeugrálva ragyognia, hiszen az nem a valóság, a való élet sem erről szól. És ez a kisgyermek akkor tud igazán, valóban, szeretetben fejlődni, hogyha elfogadod magad így. A világodban minden rendben van, de a minden rendben van nem azt jelenti, hogy mindig minden arany és egyszerű, hanem az, hogy mindig megtalálod a választ, a kiutat, az egyensúlyt, és képes vagy visszatérni a középpontodhoz, megtalálni a saját magad békességét, még akkor is, ha körülötted háborog a tenger. A jóga ebben segít, és nagyon nagy erőt tudsz meríteni ebből, ha rendszeresen gyakorolsz. Majd gyere ismét egy mély belégzéssel, nyújtózol, kilégzésre előre hajolsz, belégzésre jössz, hosszú a hát, kilégzésre domborítasz, belégzésre jössz fel, lefele néző kutya, hajlítod a térdeket, majd közel lépsz. Széktartáson keresztül felemelkedsz, és hozod le Namaste. Megyünk egyből tovább, belélegzel, leenged, kiprésel a levegő. Majd lefele néző kutyába, hátra nézel, engeded be a térdeket, hosszú a hát, majd domborítasz, és belégzésre nyújtózol, és lehozod a kezed. Megyünk még egy kört. Belélegzel, meghajolsz, kitartásod és az erőd. Majd jössz 4 kézlábtartás, asztaltartás, hosszú vagy, kilégzésre domborítva hátat, majd belégzésre hosszú a hát, kilégzésre lefele néző kutyába nyújtózol, tolsz el a talajból, törekszel a farcsonddal fölfelé, az ég felé, vállak hátra dolgoznak, majd belépsz a tenyerek mögé, ráhajolsz és széktartáson keresztül emelkedsz az égig, és a szeretetet bezárod magadba. Még egyszer felnyújtózunk, előre leteszed a karokat, vagy a tenyereket, bocsánat, hátra lépsz, tartod, majd innen előre lépsz a 2 tenyeret között, felegyenesedsz egy támadó állásba. Jövünk, megnyitom a mellkasoddal a támadó állásba. És figyelj, ahogy hozod a karokat előre, hátsó lábadat elkezded hajlítani, elsőt nyújtod. Ráengeded magad, kicsit előrébb lépsz, és figyelsz, hogy a térd nem előzi meg a boket. Belélegzel, és kilégzésre tartasz. Belégzés, beletol a mellkas, és 3, 2, tartod, utolsó, oké,
és innen lefordulunk egy kettes harcosba. Előső lábad bokája. Ha húznánk egy vonalat, akkor a hátsó lábból hívénél találkoznak. Beleengedjük magunkat egy picikét, csak próbálod egyelőre, itt is megnézed a távolságot. Hát az én csípőm sajnos nem elég laza, így fordul, de optimális esetben két csíplőpőlapát előre néz, térddel dolgozol hátra, beleengeded magad, vállak, lapockák hátra dolgoznak, tekintet, a dristi pedig az előső lévő kéz mutató ujját. Beleengeded magad, tartod, aktív a farizom, billent a medence, jó, ne pucsíts, ne törd meg a hátsó hesi görbületet még jobban, vállak, és csak lélegz. Megérzed, hogy milyen csodálatos, fantasztikus, elképesztően erős édesanyja vagy ennek a kis léleknek, ennek a kis testnek, ami fejlődik benned. Tartod még 3, 2, és figyelj, innen elkezdünk egy szép hullámzással jönni, mintha egy gyönyörű fa lennél, akit a szél most átsimít, ahogy fúj, és te ebből engedezel, könnyedén, kiprésel a levegő. Mélyben légzéssel vezeted át, és ráengeded magad. Még jössz 3-at. Kettőt. És egy utolsó. Szuper, visszajössz középre. Fordítod a lábfejeket párhuzamosan a szőnyeg szélével, kicsikét szűkíted a terpeszt, és kifele nézzenek a lábfejek. Beleülünk egy istennő púzba, ahol elkezdünk először csak jobbra-balra kicsit terhelsz. Egyik láb, másik láb, és rányújtasz. Ringatózol, megint csak a babódat, hogyha szeretnéd, megfogod, kicsit kapcsolódsz vele, elringatod, mint ahogy majd itt lesz nem sokára a karjaidba, és akkor is ringatni fogod. Megállítod szépen a mozgást középen, csípőre is tedd a kezeket, és jobb bal lábad. Ez is nagyon jó a viszerekre, hogy pulzál. Picikét emeled még, majd mind a kettőt emeled. Oké, és 3, 2, és jöhetnek a csípőkörzések, beleengeded magad, és 8-asokat leírsz, átmozgatod, kimozgatod itt is a feszültséget. Másik irányba is elindítod. Oké. Majd figyelj, előrehajolsz egy picikét. Megnyújtod a hátsó combfeszítőket. Add meg magad. Még 3, 2, és óvatosan hajtott lábakkal felegyenesedsz vissza. Megyünk át a másik oldalra. Kicsit visszaszélesíted a terpeszt. Bal lábad fogod most kifele fordítani. Jobb lábad talpéle párhuzamos a szőnyegek szélével, csípővel próbálok ismét középen maradni, térdel pedig kifele dolgozni, ne essen be. És jössz, tartod egy picikét, fókusz, előlévő kéz, mutató ujján. Ha jól esik, kicsit beljebb engeded magad, de vigyázz itt is, ne nyújts túl, farizommal tartod magad, és a két belső combban, mint a húznál, közelítenél befele, így aktiválod ezeket az izmokat is. Majd pedig szépen jössz, és ismét tavaszi szellő, ahogy simogat és lengedezel benne.
megtalálod a nyugalmat, a csendességet, a békességet. Belélegzel, aztán kilélegzel. Mélyen orronád be, majd lassan. Még 3. És egy utolsót. Beleengeded magad. Visszajössz középre. Fordulunk egyet, támadó állás itt is. Itt a két csípőlapát előre fog nézni, és jövünk, ahogy az előbb kitársz, majd összehoznak a karok. Kaktuszba kitársz, nyújt a hátsó láb, majd átvezeted a súlypontot a hátsó lábadra. Előlassulj, majd kiprésel. Nyit a mellkas, majd zár. Nyit a mellkas, majd zár. Még egy utolsó, és vége. Oké, és innen vissza, leteszed a tenyereket a talajra, visszalépsz egy lefele néző kutyába. Lógatod magad, nyugodtan egy picikét taposhatsz, és amelyik lábadat nyújtod, arra megnyitod, csípőt is egy picit hozod. Oké, és majd szépen leteszed, és így babapózba ismét hátraengeded magad, ahogy kényelmes. Igyatok egy kortyot nyugodtan. Hátraengeded magad. Téglára, alkarra, babába, bárhogy picikét pihensz. Mélyen orrán belélegzel. Majd visszajössz. Keresztezed a lábakat és lecsücsülhetsz. Majd innen segítesz magadnak, bekapaszkodsz és csigolyáról csigolyára legördülsz. Oké. Amikor nagyon-nagyon azt érezzük, hogy itt a kerescsonti résznél szúró, feszítő, fájdalmasabb érzés van, akkor nagyon jól ki tudja esetleg lazítani, hogyha hozod keresztbe a lábadat hajlítva, és innen akár még el is emeled a talajról a lábadat, kicsit közel húzod magadhoz, közben a könyökkel a térdedet kifele dolgozod, tehát nem hagyod, hogy ráhajoljon, és ezzel nagyon jól meg tudod nyújtani farizmokat. Nagyon jól tud esni. Tartod, akár rá is nyújthatsz, és behajlítod. Távolítod, amikor rányújtasz, és közelíted, amikor hajlítod, kiprésel a levegő. Belégzésre nyújt, kilégzésre távolodsz. Belégzésre nyújt, kilégzésre távolítasz. Leteszed a talajra, és óvatosan elbillented, nem csinálunk nagy csavarást, de egy picikét nagyon-nagyon jól tud esni nekem például most ez a részem is. Nagyon sokszor érzem, hogy feszül, és ilyenkor ez nagyon jól lenyújtja, utána sokkal szabadabb ez a terület. Belengeded magad óvatosan, nem csinálunk nagy csavarásokat. Visszajössz, leveheted a lábadat, kilépkedsz a szőnyeg szélére, ismét hozod most az ellentétes lábadat, a bokát a térdre helyezed, bekulcsolhatsz, soha ne bíráld magad, jó? Mindegyik oldalunk kicsikét más, ami az előzőn akár jobban ment, az így lehet, hogy nehezebb lesz, vagy ez az oldal lazább,
A jóga azt a célt is szolgálja, hogy egyensúlyba hozd a két felet, kiegyenlítődjön. Szépen lassan, finoman belélegzel, majd kilégzésre közelít. Belélegzel, kilélegzel, mélyen orron át be, majd elengedett. Még egy utolsó, és talajra leteszed. Megállít, és itt is óvatosan elkezded billenteni. Ha már itt úgy érzed, hogy elég, akkor nem mész tovább. Teljesen más, hogyha valaki évek óta jóga gyakorló aktívan, mint aki most várandósan kezdi el. Máshol tartunk, teljesen egyedi és egyéni a szükségletünk, a testünk. Figyeljünk rá itt is ösztönösen, megérzésekkel, a belső hangunkat követve. Majd jössz itt is vissza óvatosan. Leengedheted. Még egy utolsó gyakorlat, ami nekem nagyon-nagyon bevált, így az 5. várandóságomnál, meg pláne a szeméremcsonti fájdalomra, hogyha egy téglát, vagy bármit, akár van ez a kör, pilates, nem jut eszembe, mindegy, azt is be lehet helyezni, és igazából elemelve a feneket, vagy csak a talajon is, a lényeg, hogy ha elkezdesz szorítani, belső combbal elkezdesz rászorítani, tartod 3, 2, 1, és kilégzésre elengeded. Ezt a gyakorlatot nagyon szeretem csinálni, mert elképesztően sokat tud segíteni és enyhíteni ezen a szeméremcsonti érzékenységen, vagy akár fájdalmon. Tehát billent a medence, tartod, ráfeszíted, tartasz, 3, 2, 1, és elengeded. És megemeljük először a medencét, tartod, feltolsz, és itt kezdesz el nyomni, zárni, tartod, 3, 2, 1, és óvatosan visszaengeded csigolyáról csigolyára a talajra. Majd dönt, billent a csípő, emel, tolod fel, farizom bekapcsol, combok aktívak, és jön a szorítás, elkezdesz tolni a két térdel, belső combokkal, 3, 2, 1, és óvatosan visszaengeded a talajra. Jössz, emel, tol föl, tartod és szorít, 3, 2, 1, és visszaengeded a talajra. Elengedsz mindent. Utolsó. Billent a medence, emelsz föl, tolod, feszít, 3, 2, 1, és elengedett. Szuper, nagyon-nagyon ügyes voltál. Még egy dolgot mutatok, ami nekem szintúgy nagyon bevált a kerescsonti fájdalomra, érzékenységre. Ugyanúgy billent a medence, talpon stabilan a talajba, megemelkedsz, ez is testfüggő, kinek mennyit enged a test, de én azt javaslom, hogy várandóság alatt nem állítva tetszükbe, hanem fektetve kerescsonti rész alá behelyezed ezt a téglát. Kicsit megkeresed, jó, állítgasd magad, de a kerescsontnál kell megtalálni, karokat oldalra lazán magad mellé kiengeded, és ellépkedsz kicsit távolabb magadtól. Nem kell teljesen nyújtani, meg fogod érezni, hogy eljön az a pont, mikor olyan leszel, mintha valami felhőn repülnél. Olyan szinten leveszi a terhet a kerescsonti részről a tégla, és ahogy kiemelkedik az egész alhas, itt az elhelyezkedő
alhasi szervek működését is stimulálja, elképesztően megkönnyebbülést tud adni. Semmi más dolgod nincs, csak elcsendesedni egy picikét, élvezni, hogy most nem te tartod ezt a terhet, ezt a súlyt, még ha bármilyen édes is legyen ez a súly, azért igencsak 9 hónap alatt megviseli a testet, és amikor csak lehetőséged van egy kicsikét, add át a terheket, érezd meg ezt a könnyűséget, ezt a felszabadult állapotot, hogy utána ismét szállna tudj kelni, ismét a lehető legjobb verziódat tud adni a kisbabádnak, önmagadnak, a szeretteidnek. Ha jól esik, akkor elemelheted az egyik lábad, vagy akár a másikat is. Itt is csak magadra figyelj és hallgass. Nem a szomszédra, nem az oktatóra, senki másra, csak arra, hogy te most mit kívánsz. Visszahelyezed. Picikét jobbra-balra elgördülhetsz, finoman, átmasszírozva még extrán ezeket a pontokat. Megállítod, visszahelyezed fixen a talajra a lábad, összeszorítod a farizmodat, elemelkedsz a tégláról és lehelyezed. Szuper! Most arra kérlek, hogy maradjunk ebben a pozícióban. Lazán feküdj, talpakat húzd feljebb, és a gátizom erősítő gyakorlatokkal zárjuk ezt a mai Yoga Flow órát. Nagyon fontos, és ebből is tapasztalatból tudok beszélni, hogy van nagyon sok olyan ismerősöm, aki akár egy gyerek után is inkontinenciáról számol be, arra, hogy azért nagyon meglazultak ott a szalagok, nem olyan már utána nyilván az embernek ott lent semmi sem, hogyha nem foglalkozik vele, de mivel ezek is izmok, ezért nagyon-nagyon jól edzhetőek, karbantarthatóak és regenerálódni is teljesen máshogy fognak, hogyha ezt a pár perces gyakorlatot így a végén, egy edzés végén beiktatod, de amikor már ez rutinszerűvé válik, akkor azon kapod majd magad, hogy mész vezetés közben is húzkodsz mindent, ott alul állsz a busz megállóba, és elvégzed ezeket a gyakorlatokat, és ennek köszönhetően hiszem és tudom, hogy ennek köszönhetően van az, hogy itt vagyok az 5. várandóságom felénél, és hála a Jóistennek és az én magam gyakorlásának és tudatosságának, hogy semmilyen problémám nincsen, és az orvosok is meglepődtek, amikor akár egy ultrahangon megnéztek, hogy mi a helyzet ott belül, hogy atyaik 5 gyermek, hogy eddig már 4-et szült, és így néz ki. Szóval én azt mondom, hogy ne legyünk restek, és ezt az 5 percet igenis tudjuk még magunkra szánni arra, hogy mind a várandóság alatt, mind pedig a regeneráció során sokkal, de sokkal jobb eredményeket tudjunk elérni. Szóval úgy néz ki ez a gátizom gyakorlat, vagy torna. Meg fogjuk feszíteni ezeket az izmokat, és el fogjuk engedni, ezt fogjuk különböző szinteken csinálni. Ezt a lehető legjobban úgy tudom megérteni saját magamban, és úgy tudom a legjobban átadni, mint hogyha azt képzelnéd el, hogy mondjuk egy 3 emeletes házba liftezel. És ez a 3 szakasz lesz, ez a 3 erősségi fok úgymond a feszítésben, amit gyakorolni fogunk. Van, amikor az elsőre felliftezel, aztán felliftezel a másodikra, és amikor a legjobban összehúzod itt ezeket az izmokat, akkor a harmadikon vagy. Majd elengedve mindent, visszamegyünk a földszintre. Próbáld meg te is mondjuk akár ezt elképzelni, hogy liftezünk, és így fogom mondani, hogy először az első emeletre megyünk föl, akkor annyira feszíted meg. Aztán a második emeletre
majd a legintenzívebben zársz, húzod össze a harmadik emeletre, és kilégzésre kiengedsz, teljesen ellazítasz mindent. Próbálsz most a hüvely menti és a húgycső menti izmokra gondolni. Ez olyan, mint amikor jönne ugye a pisilés, és visszatartod, nem engeded ki, ugye, hanem az ingert visszatartod, és próbálj meg most a végbélzáró izmait nem bekapcsolni. Ez is gyakorlás kérdése, hogy ki milyen szinten tud egyből oda koncentrálni és ezeket az izmokat mozdítani, és nem lehetetlen. Amikor én először ezt hallottam és megpróbáltam, hát mindenemet húzkodtam, de biztos, hogy nem célzottan azt, amit kellett volna, és idővel, ahogy koncentrálsz, és valóban a figyelmedet a testeden belül ide összpontosítod, egyszer csak eljön már az, hogy tényleg tudod ezt a 3 külön záróizmot mozgatni. Most próbáljuk meg akkor itt a húgycső és a hüvelyi izmokat húzni. Először felmegyünk a elsőre, másodikra, harmadikra, és szépen egyszerre kiengeded, lelazítod teljesen vissza a földszintig. Még 2-szer megcsináljuk ezt, hogy fokozatosan először felhúzod az elsőre, másodikra, harmadikra, zársz, és kilégzésre elengedsz. Utoljára ezt, első, második, harmadik, és elengedsz. Figyelj, mert most úgy fogunk kezdeni, hogy elsőre felhúzzuk, a harmadikra, tehát először a legelső szorítás a legerősebb lesz, tartod, aztán visszaengedjük a másodikra, visszaengedjük az elsőre, és a végén elengedett teljesen. Tehát legelső szorítás a legerősebb, harmadikra felliftezel, és fokozatosan engeded vissza a másodikra, elsőre, és teljesen ellazulsz. Gyere! Nagyon-nagyon megfeszít, harmadikon tartod, másodikra engeded, aztán az elsőre, és végül teljesen lazítasz. Szuper! Utoljára behúzod teljesen, harmadikig felliftezel, engeded a másodikra, elsőre, majd teljesen elernyed minden izmot. Következő gyakorlat, ismét felhúzzuk a harmadikra, viszont most számolunk és tartjuk is itt 4 szorításig. 1, 2, 3, 4, és teljesen elengeded. Szívod, felszípod, harmadikra felliftezel, tartod, 1, 2, 3, 4, és elengeded. Felszippant, húzod, teljesen a legerősebb, legintenzívebb szorításoddal tartod, 3, 2, 1, és elengedsz. Szuper! Átmegyünk a végbélköri záróizomra, megpróbálom most elkülöníteni. Ez olyan, mint amikor ugye a székelési ingert akarod visszatartani. Próbálod, nyugodtan nézd meg, hogy mi az, amikor elkülönítve nem az egész alsó része, minden izmot összefeszíted, hanem próbálod a hüvely és a húgycső körüli záróizmokat lasszálni, és tényleg csak ez a székelési ingerhez hasonló dologba visszaszorítasz, és itt is ugyanígy liftezgetni fogunk. Most fokozatosan megyünk fel a harmadikra, először kicsit szorítasz, közepesen szorítasz, majd teljesen szorítod, és elengedsz. Elsőre liftezünk, másodikra húzod, majd harmadikon teljes erővel tartasz, és elengedsz mindent. Még 2-szer, első, második, harmadik, szorít, és elenged. Utoljára húzod, megint egy emelettel följebb, és megállsz teljesen a tetőn, szorítasz, és elengedsz. Következőben egyből a harmadikra megyünk, és utána jövünk vissza fokozatosan a másodikra és az elsőre. Tehát laza vagy,
belégzésre teljesen szippan, összeszorítasz, harmadikra felugrasz, és fokozatosan engeded vissza a másodikra, elsőre, és teljesen kilazítasz. Belégzésre szorít teljes erődből, engeded vissza a másodikra, elsőre, és elengedsz teljesen. Még egy utolsó, belégzés szorít, fokozatosan kilégzésre elenged, még egyet, és teljesen. Szuper. Most pedig egyből fel, legerősebbre, 3-asra felugrunk, tartjuk, 4, 3, 2, és elengedsz. Belégzésre, harmadik emeletre. Befeszíted, tartod, 4, 3, 2, 1, elengedsz. Próbáld meg azt, hogy nem a farizmokat fogod így összeszippantani, hanem tényleg csak a végbélzáró izmát. Harmadikra felugrunk, szorít, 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 3, 2, 1, és elengedsz. Utolsó, szorítod, 3, 2, 1, és elengedsz. Szuper. Picikét jobbra-balra. Mozgasd meg a lábaidat, és arra kérlek, hogy terülj el kényelmesen, add meg magad, érezd meg ezt a stabilitást, ahogy megtart a föld, megtart a talaj, legyenek nyitva a lábak, ne szorítsd, ne zárd össze őket lazán, engedd, hogy a lábfejek kifele billenjenek, karok is lazán magad mellett, mint egy ronybaba, ne zárd össze a hónaljakat, nyisd meg ezt a területet, picikét tokásíts, jó? Tehát a nyaki csigolyákat egyenesíted. Még egy pár. Nagy sóhajt vegyél, nekem a babócám most indult el, nagyon fantasztikus érzés ilyenkor, hogy jelez ő is, hogy itt van. A ti világotokban most minden rendben van, hiszen a lehető legtöbbet adtad meg az elmúlt gyakorlással számára, és magad számára is. Szóval csinálunk még 3 feszítő-lazító légzéstechnikát, amivel elengedünk most minden feszültséget, ami még esetlegesen marad bennünk. Ehhez arra kérlek, mély belégzéssel nyújtózd meg a karokkal, és mindenedet szorítsd össze, torzuljon az arcod is, mindenedet feszíts meg, 3, 2, 1, és engedj ki mindent. Még 2-szer, gyere. Mély belégzés, szorít, feszít, mindent belead. És elengeded. Utolsóra ne szégyeld, képzelj oda mindent és mindenkit, amit szeretnél most magadból minél messzebbre elengedni. Szuper. És próbálj meg ezzel könnyedséggel és lazasággal elhelyezkedni. Szükséges vagy el zoknit nyugodtan, takarogsz be, úgy, ahogy a legkényelmesebb számodra, és csak engedd meg magadnak, hogy most gyakorlást lezárd egy relaxációval. Fizikálisan megmozgattad magad, most egy kicsikét mentálisan is engedd, hogy megpihenj. Hunyd le a szemeket, arra kérlek. És először figyeld meg a lábaidat. Érezd meg a lábujjaidat. Érezd, ahogy elengeded, ellazítod a talpadat,
a lábfejeket, sarkadat. Megpihennek a bokáid, lazán oldalra billennek a lábfejek. Érezd meg, ahogy minden súly lekerül a vádlidról, a térdeidről, ellazulnak a combjaid. A legnagyobb izmunk a farizmunk, és a legnagyobb csont, a medence csont most megpihen. A talaj minden súlyt átvesz. Segít felszabadítani ezt a területet, ahogy ellazítod az alhasadat. Minden itt működő belső szerved is elernyed. Érzed, ahogy a derekadról is lekerül a súly, a pocakod is ellazul, az gyomorgörcs, az a feszültség, az a gombóc, ami oly sokszor befeszít minket, az most innen oldódik, kilégzésről kilégzésre. Hagyod, hogy megkönnyebbüljél tőle. Érzed, ahogy ellazul a hátad, a mellkasod. Semmi más nem történik, csak ahogy a ki- és belégzések mozgatják. Ennyi mozgás, amit megengedsz. Egyébként teljesen megadod magad. Érzed, ahogy a vállaid megkönnyebbülnek. Ahogy kilégzésről kilégzésre elképzeled, hogy egy-egy súly, egy-egy terhet, egy-egy csomagot, amit cipelsz, amit akár mások helyett te cipelsz, azt most leteszed. És minden egyes letett súly után egyre könnyedebbé válsz, egyre jobban felszabadul a mellkasod, hogy lekerül a súly a válladról, egyre könnyebb a légzés, a létezés. És amikor az utolsó súlyt is magad mögött hagyod, mintha már csak szárnyalnál méterekkel a talaj fölött, olyan szinten megkönnyebbülsz. Érzed, ahogy ellehezednek a karjaid, ellazítod a felkarod, könyököd, az alkarod, a csuklód, megpihennek a kézfejek, a tenyerek, és végül az ujjak is ellazulnak. Figyeled most a toroktér teljes területét. Nyugodtan nyelj egyet, hogy tudatosítsd magadba, hogy most mi is az a terület, amire fókuszálnod kell. És itt a pajzsmirigyennél egy kicsikét fel tudjuk szabadítani ezeket az elakadásokat, stimulálni. Mindazt a nehéz gombócot oldani, amit összegyűjtöttél minden egyes elfojtott szóval, haraggal, dűvel. Ezt most nagyon szépen saját magadnak tudod oldani, gyógyítani. Erősíteni magad abban, hogy meg tudj szólalni, ki tudj állni magadért, ki tudj állni a gyermekedért, ki tudj állni akár másokért is, ha szükségük van rá. Picit mozdítsd meg az állkapcsolat jobbra-balra, hiszen egy hatalmas nagy izület, amit úgy szintén nagyon sokszor akarva, akaratlanul befeszítünk, és ami nagyon szép kapcsolatban áll a csípőnkkel. Nagyon sokszor nem is tudjuk, hogy honnan erednek egy-egy problémáknak a forrása, de ezt is saját tapasztalatból tudom, hogy az állkapos az nagyon sok mindent befolyásol, és próbálj meg most tényleg ellazítani, egy mély kilégzéssel elengedni, nem összeszorítani, nem zárni a fogakat görcsösen, hanem elengedni, picit résire nyíljanak az ajka. Érezd meg, hogy milyen jó ez, hogy most nem szorítod össze, nem akarsz semmit sem visszatartani, csak elengedni. És ezzel az egy mozdulattal már az egész arcod, a fejed megkönnyebbül. Figyeled az orcákat, ahogy ellazulnak,
kisimulnak. A szemeket, ahogy azt a görcsös feszültséget, szemszorítást most elengeded, csak nagyon puhán, finoman záródnak a szemhéjak. Nem ráncolod a tekinteted, a szemöldököket nem húzod össze. Kisimul a homlokod, és az egész tekintet, az egész arcod megváltozik. Olyan szeretetteljes békesség ül rá ki, ahogy ellazítod, ahogy nem görcsölsz, ahogy nem félsz, ahogy átengeded magad a létezésnek, ahogy elengeded. Szájpadlásodról leengeded a nyelvedet, egy picikét hátrébb csusszanni, ahogy a hajas fejbőröd is ellazul, és az egész testedet átadod ennek a nehézségnek, ennek az ellazult állapotnak, ahogy elcsendesedsz, ahogy a zakatolás egyre inkább háttérbe szorul, és ez a háborgó, akár viharos óceán vagy vízfelszín, amin a hajód hánykolódott, az egyszerre egy tükörsima vízfelszínné válik, amin békésen csónakázol. És belenézel ebbe a víztükörbe, és meglátod az arcodat. Meglátod azt a szeretetteljes, nyugodt, kiegyensúlyozott arcot, amire a lehető legjobb érzés most nézni. Érzed, hogy ez a nyugalom átterjed a kisbabádra. Érzed, ahogy ez a szeretet összeköt benneteket. És megérzed, hogy nálad jobb helyen nem is lehetne ez a kis élet. Egy csodát hordasz a szíved alatt. Egy olyan csodát, amire nem mindenki képes, és nem mindenkinek adatik meg. Megköszönöd ennek a léleknek, hogy téged választott. Bárhogy is került hozzád, oka van. És nem véletlen, hogy téged választott, hogy téged tart annak a személynek, aki a lehető legjobb helyet ad neki ahhoz, hogy világra jöhessen, és utána vigyázni fog rá. Hogy látod magad ebben a víztükörben, lásd meg a babádat, ahogy éppen szeretnéd, akár most a magzati állapotban, ahol tartasz, akár már megszületve, karodban tartva, hogy mosolyogsz rá, hogy megnyugtatod. Érezd meg, milyen csodálatos, milyen békés, szeretetteljes állapot ez. És tudatosíts magadban azt, hogy bármikor hánykolódik a hajód a tengeren, képes vagy visszavenni az irányítást, és a legnagyobb vihart is eloszlatva megteremteni a békédet saját magadnak és a babádnak egyaránt. Mert a világunkban minden rendben van. Mert a világunkban minden rendben van. Ölelkezz még össze ezzel a kis magzattal, vagy újszülöttel, a babáddal. Szeretgess meg, mosolyogj rá még, és utána engedd útjára. Még egyszer magadra is pillancs ebben a tükörsima vízfelszínben, mosolyogj magadra. És érezd, hogy a lehető legjobb helyen vagy. Nagyon szépen, óvatosan
kérlek, hogy ismét tudatosítsd a testedet, finoman mozdítsd meg a kéz és lábujjakat, vigyázva erre a belső békére, könnyedségre, nyugalomra, amit megteremtettél magadnak. Ne legyél hirtelen, ne kapkodj, hanem szépen lassan, fokozatosan építs vissza most magad. Óvatosan kis csukló, bokakörzést végezhet, és fejedet finoman jobbra-balra elgördítheted. Óvatosan, amikor készen állsz rá, arra valamelyik oldaladra, jobbra vagy balra gördülj át, és még húzd össze magad egy kis magzatpózba, a pocakottól, amennyire tudod. Zárd magad be, még érezd meg ezt a szeretetteljes békességet, amit megteremtettél, még tartsd bent. Érezd meg magad, akár át is ölelheted magad, hogy milyen jó, milyen fantasztikus az ölelésed, milyen jó veled lenni. Milyen csoda az, amit te tudsz adni magadnak és másoknak is. Milyen fantasztikus és szeretetteljes ez az ölelés. És ezt fogod megadni a babádnak majd. És minden reggel önmagadnak is. Nagyon óvatosan kérlek, amikor úgy érzed, hogy készen állsz rá, segíts az egyik kezeddel feltolni magad, tartsd lehunyva a szemeket, és egy kényelmes ülésbe érkezz meg. Ez lehet lábszáron ülve, lehet törökülésbe, ahogy kényelmes. Még hunyd le a szemeket, és hogyha megérkeztél ebbe a kényelmes ülésbe, akkor arra kérlek, hogy egy mély belégzéssel nyújtózkodj meg, és tedd össze a két tenyeredet. Majd hozd ezt az imatartást a homlokod elé. Minden olyan csodálatosan építő gondolatért, ami rendezi a világodat és a babád lehető legszeretetteljesebb légkörben tud a pocakodban nevelkedni, erősödni. Hozd a szád elé minden olyan szeretetteljes és magasztos szóért, amit megfogalmazol saját magadnak és a külvilág felé. És végül hozd a szíved elé minden olyan őszinte, tiszta érzésért, amit megfogalmazol saját magadnak, és amit megengedsz tiszta szívedből, ezzel táplálva a békességet, a szeretetet mindenki felé, aki körülötted van, magad felé és a babád felé. Végül kérlek, dörzsöld össze a tenyereket, forrósítsd föl, amennyire csak tudod, és amikor úgy érzed, hogy már kellőképpen meleg, akkor temesd bele az arcodat. Légy egy jó mély belégzés, nyisd résnyire az ujjakat, hadd fénylődjön be ez a napocska, hadd töltsön fel ez az energia, ami belepislogsz, átjárja az egész tested, ez a fényesség, ez a melegség, és a legnagyobb szeretettel megsimogatva magad és a babát, meghajolsz magad előtt, a kitartásod előtt, az alázatod előtt, és az erőd előtt. Namaste. Arra kérlek benneteket, hogy ha van kedvetek még egy-egy megerősítő kártyát, húzzatok nyugodtan az óra végén. Mindenki saját magának ezt olvassa el, és a legnagyobb szeretettel kívánom útra valóul nektek. Namaste.